Üdvözlet a Nemzeti Szutyokpártba! Ezt azoknak készítem a filmet, akik még nem adtak ki lakást albérletbe. Hát nézzük, mit hagytak itt a drága albérlők. Szutyok hátán. Hogy ez nem volt mosva mostanában, az biztos, ez a párkány. Jó, a száraz leveleket már én szedtem le virágról, de mutatok akkor még szépségeket. Na, ez például, ez is egy ablakpárkány, gyönyörű szép. Hogy ez nem volt takarítva mostanában, az is biztos. Nézzük meg a kedvenc bögrémet. Nem tudom mennyire látni, nem látni. Gyönyörű, szép, barna a belseje a zöld műanyag pohárnak. Na, nézzük meg ezt a gyönyörű, szép kukát. Ez valamikor hófehér volt, most gyönyörű szutykos. Na, nézzük meg a kávéfőzőt. Volt füle, nincs füle. És ha nem tévedek, még van is benne valami. Ugye kultúrember módjára benne hagyjuk az acot. Tessék. Tadám! Itt az ac. És íme a gyönyörű kávéfőző. Ez fémszínű volt, most barna lett. Nézzük meg a tejafőzőt. Elvileg sárga. És ha belelátunk, akkor gyönyörű barna. Akkor nézzük meg a tejafőző oldalát. Milyen érdekes, meg van kopva a festék róla. Talán focilabdának használták. Sőt, ha oldalról megnézzük, meg is van deformálódva. Na, most viszont szeretnék mutatni egy gyönyörű szép serpenyőféleséget. Na, ez a 2005-ös évdizájnja. Egy gyönyörű szép serpenyő, ami fémszínű volt múlt időben. Most gyönyörű barna lett, és ahogy elnézem, még a füle is kicsit megadta magát alul. Ez az. Na, ez már Európa. Nézzük meg ezt a gyönyörű szép sütőt. Önmagáért beszél. Itt van a zsírfolt. A belseje pedig gyönyörű. Teli olajjal, szutyokkal. Épp hogy mint az ajtaja. Na, akkor haladjunk tovább. Itt közte, nem tudom mennyire látni, nem látni. Gyönyörű szép szutykos. A gáztüzely oldala is. Na, akkor megyünk tovább. Még van mutatni való. A fagyasztónak az egyik fiók fedő volt, nincs. Már az én időmben is le volt törve, de vissza lehetett pattintani. A hűtő felirat elvileg Zanussi, már csak a helye látszik, ja? Illetve ennek, bocsánat, a helye van meg. Érdekes, ez a hűtő mit ártott a jó népnek, nem tudjuk. Na, megyünk egy kis klozett látogatásra. Íme a WC. Gyönyörű szép rongymaradványok alul. Nagyon szép kövezet. Kicsit ha beljebb nézünk, akkor még szebb. A WC, ami hófehér volt, most így néz ki. Szerintem a MÁV WC-re emlékeztet. És ha jól megnézzünk ott, a pompa mellett, az bizony is szarfolt. Milyen érdekes. Nézzük meg a WC kefét.
Ennek így kell kinézni, ugye? Csupa szar. És a belseje? Én majdnem minden héten kipucoltam valamikor. Ez szerintem kuka. Na. Nézzük meg a mostót. Az is gyönyörű szép, ugye? Így kell átadni. Na jó. Akkor megyünk tovább, kicsit csemegézzünk még. Egy kis, csinálok villanyt. Ez az, jó. Na, hát az előszoba a falnak az alsója így néz ki. Kis kosz. Nem árt. Akkor nézzük meg, hogy mi van itt a telefon tartó asztalka mellett. Itt picike kis koszimoszi. Na, de most mutatok még szépségeket nektek. Bemegyünk a fürdőszobának nevezett objektumba, és megmutatom a követ, amennyire csak lehet, így közel. Milyen gyönyörű szép. Ugye? Na, akkor itt van ez a pálca. Ez most jelen állás szerint 2 darab, de amúgy 1 darab volt, és ez volt itt a fürdőkádnál, hogy ne spricceljem szara szét a fürdőszobát. Nézzük meg például, hogy ez nem egy érték, ez a zokni akasztó. Na, volt füle, nincs füle. Akkor nézzük meg a fürdőkádat. Hát olyan, amilyen, de nézzük meg a sarkokat, milyen érdekes kis penészfolt, szennyfolt, szutyokfolt. Na nézzük meg ezt, jó közelről. Tessék. Ezt Európában így szokták, ugye? De talán még Ázsiában se nagyon. Nézzük meg a mosógép tetejét, ami abból adódóan lett ilyen tök rosta-mosta, hogy nem használták a függönyt. Helyette inkább ketté törtik a potot. Az sokkal egyszerű megoldás. Na, akkor menjünk a szobába. Ordas nagy kuplaráj. De azt így csak hagyjám. Minden egymás egyére hátára baszva. De nézzük meg például ezt, ez olyan szép. És jól látszik a felvételen, hogy gyönyörű szép. Na, jó, de szép. Egy kis kiszikoszi. Van egy porszívó, aminek már a hátulját például nem nagyon lehet kinyitni, csak a külső részét ennek a tisztító valaminek. Látszik itt közelről, hogy a műanyagok el vannak egymástól válva. Nem tudom, hogy ez a porszívó mit árthatott, de ezt már így kivenni egyszerűen nem lehet a betétet, csak kirántani. Megpróbálom amennyire lehet közel, hogy lássátok, na ez az, így már jól látni, hogy nem egyezkedik a két elem. Szegény porszívó úgy látszik nagyon útba állt, de megsugom, hogy a porszívónak itt most visszatettem, a felvitelem most nem látni, nem akarom taszigálni a porszívót, megnéztem a szűrőt, de nem volt nagyon koszos. Tehát értelemszerűen takarító sem volt nagyon. Na, akkor, ja, mutassunk egy kis port. Hát van port, például nézzük meg ezt a mindig TV dekódert, gyönyörű szép poros, nem? Ennek így kéne kinézni. Na, akkor itt van a muzikcenterem, tetején jól látszik a por. De van egy kis hiányosság, nézzük már meg. Úgy látszik, hogy ez az antenna útba állt a családnak. Volt antenna, nincs antenna. Na, tehát így állunk. Akkor megyünk tovább. Ez lenne a kis szoba. Íme az asztalka, ahol a számítógép van. Érdemes megnézni. És szerintem jól látszik a felvételem a számítógépen a szutyok.
Nézzük meg az asztal alatt is, milyen szép kultúra van. Lássátok? Na. Akkor megyünk tovább. Gyönyörű, szép szőnyegünk is van. Ami úgy látszik, hogy nem barátkozottak a porszívóval. Szerintem viszonylag jól látni a koszt. Az, hogy be van hajtva a vége, begyűrődött, az nem a lakók hibája, az tény is való, azért mert ez egy olcsó szőnyeg, és ezek sajnos ilyenek. Na, de akkor nézzük meg például egy másik ablakpárkányt. Gyönyörű szép, ugye? Öröm ránézni. Mint a 10 éve nem takarítottak volna, ezek a szemétládák fél év alatt így lelakták. És íme a virág, ami kiszáradás felé van. Na, akkor nézzük meg a szekrényt, mert múltkor találtam egy érdekességet. Úgy látszik, nagyon nagy tudomány kell ahhoz, hogy kinyissunk egy szekrényt. Mert kiderült, hogy itt le van törve ez a zárnak a külső burkolata. Ez így önmagában nem egy olyan tragédia, de például megmutatom, hogy valahogy így középen, ez az. Jól látszik a felvételen, hogy meg van málva a zár szerkezete a szekrény ajtótól. Ez egyértelmű, hogy feszegetésre utal. Tehát úgy látszik, hogy nem ismerik a szekrény ajtónak a nyitását és zárását. Mert amíg én itt laktam, addig roppant érdekes módon működött ez a szekrény. Hogy miért, nem is tudom. Na. Hát körülbelül ennyi lenne ez a kis videó. És tudom üzenni mindenkinek, hogy jól gondolja meg magát, hogy legközelebb kinek adja ki az albérletet, és hogy fizetek-e rendesen. Még talán a hűtő tetején érdemes ezt az ordas vagy kuplerájt megnézni. Na, még ezt hagyjam. Megmutatom az én első segélyszekrényemet, amiben voltak kötszerek, fájdalomcsillapító gyógyszerek, ilyesmik, hogyha bármi vaj van, akkor legyen mihez nyúlni. Hát értelemszerűen volt, nincs. Üres. Milyen érdekes. No, akkor ez lenne a Sós családnak a kultúrája, akik kivették az albérletet tőlem. Na, gondoljátok meg, ha valakinek kiadjátok az albérletet, hogy mivel jár. Én nem ajánlom.